vállakat fogjuk átmozgatni, átnyújtani, de a teljes testet be fogjuk melegíteni. A kezdéshez ülj kényelmesen, vedd ki a farizmokat a farokcsont alól, fogd meg a két térdet, vállakat lazán engedd hátra, kezdj el körözni az egyik irányba a törzseddel, kis körökkel kezdj, egyre nagyobbakkal folytasd, és közben figyeld a légzést, és figyeld, ahogy az egyik ülőcsontról a másikra billen a súly. Lassan állítsd meg, indítsd el a másik irányba. Ugyanúgy kisebb körökkel kezdj. Figyelj a légzésre. És kilégzéssel állítsd meg a mozdulatot. Gyere térdelő támaszba, tedd le a két tenyered a talajra, és a két térded csípőszélességű. A két tenyér és fél tenyérnyivel legyen most előrébb. Picit kapaszkodj bele a kézujjak hegyével a szőnyegedbe, a vállakat húzd hátra, a lábujjak legyenek a talajon. Gyere belégzéssel hátra a medencével, kilégzéssel emelt magasra lefelé néző kutya. Hajlítsd a két térdet, hosszú a gerinc, lóg a fej. Lélegezz. Kezd el felváltva hajlítani, nyújtani a térdeket. Óvatosan. Minden kilégzéssel nyújtsd az egyik térdet. Figyeld a nyújtást a vágyliban. Engedd a medencét oldalra billenni, hasad behúzódni. Állítsd meg, és mindkét térdet hajlítsd, majd belégzéssel tedd le a térdeket a talajra. Jobb lábbal lépj előre a két tenyér közé, támaszkodj fel a combodra. Vállakat csavart hátra, farizmot tartsd, medencét inkább billensd hátra. Igazítsd ki a lábat, ha szeretnéd a jobb lábbal picit léphetsz kijjön. És engedd csak süllyedni a medencét. Folyamatosan tartsd a farizmot, picit nézz fölfelé, a váll és a csípő egy vonalban marad. Medölj előre, hogy nem fogod érezni a nyújtást a horkaszizomban. Figyeld a bal csípő körül, bal horkaszizomban a nyújtást. Minden kilégzéssel a feszültséget engedd el a testből. Belégzéssel emeld a két kart, nézz picit jobban, fölemeld az állat. Annyira ne emeld az állat, hogy hátraessen a fej. Belégzéssel emeld a mellkast, kilégzéssel engedd süllyedni a vállakat. Új volt tartás. Még egy belégzés. Kilégzéssel tedd le a két tenyered a talajra, viszont most a jobb láb a két kéz között legyen. Kilégzéssel nyújtsd a lábat, belégzéssel hajlítsd. Kilégzés, nyújt a jobb láb, belégzés, hajlít. Így folytasd. Kézujjegyek legyenek a talajon, de a tenyered is leteheted, ahogy neked kényelmes. Ha nem fér el a lábad a két karod között, kiléphetsz a jobb kéz mellé kívülről, így is nyújthatod, hajlíthatod a térdet. Azt válaszd, ami kényelmes. Majd állítsd meg a mozgást. Most lépj ki a jobb lábbal a jobb kéz mellé. Picit a bal térdet vidd hátrébb, és engedd süllyedni a medencét. Gyíkpóz. Két tenyérből told fel magad, hosszú a nyak. Jobb talpa talajon van, bal lábujjak a talajon vannak hátul. Minden kilégzéssel lazíts. Érezd a nyújtást bal oldalon, horkaszizomban, jobb oldalon a csípők körül. Ha jönnél tovább, gyere le a alkarokra, jó, de ez nem kötelező. Lehet, hogy ez neked nehezebb, még maradj akkor a tenyerken inkább. Ilyenkor, ha nem van az alkar, a könyökökből tolod fölfelé magad. Majd gyere vissza a két tenyérre. Hozd hátra a vállakat, emeld a hátul lévő lábat, nyújj hátra
Mellkastolt kifelé, a jobb láb felé. Bal tenyerből told fel magad, érezd a nyújtást a bal lábadon. Tedd le kilégzésre a hátul lévő lábat vissza, tedd le a jobb tenyered és lépj hátra. A jobb lábadat a talajra. Majd gyere először térdelő támaszba. A térdek maradnak csípőszélességben és a combok függőlegesen. A két tenyérrel jó nagyot lépj előre, amekkorát csak tudsz. Nyújtsd a könyököket, tárd a kézujjakat, két karod közé, tedd le a homlokod. Nagy lábujjakat zárd össze. Anahatászana. Szívcsakra póz. Nem belégzéssel told hátra a két tenyérből testsúlyt. Kilégzéssel engedd süllyedni a mellkast a talaj felé. Homlok legyen a talajon, de ha jól esik az állat is leteheted. Gyere lassan vissza a tenyerekkel a vállak alá. Gyere most a bal lábbal lépj előre a két kar közé, támaszkodj a combra, és engedd süllyedni a medencét. Vállak lazák, csípő és a váll egy vonalban van egymás fölött, és csak tartsd. Tart a farizom, és kilégzésekkel engedd a feszültséget a lábakból. Belégzéssel emeled a két kart. Lélegezz a mellkasba, tárhatod a két kart jobban, vagy zárhatod a tenyereket, ahogy jól esik. Vidd fölfelé a tekintetet. Belégzéssel emel a mellkas, kilégzéssel süllyednek a vállak. Még egy belégzés, majd kilégzéssel tedd le a két tenyered a talajra. A bal láb legyen a két kar között, vagy ha így kényelmetlen, akkor lehet a bal kéz belül és a bal láb kívül. Kezd el felváltva nyújtani, hajlítani a térdeket. Belégzés, hajlít, kilégzés, nyújt. Lehetnek kézújhegyen is a kezek, vagy lehet lent a két tenyered, ahogy neked kényelmes. Figyelj a légzésre és a testi érzetekre. Kilégzéssel állítsd meg a mozdulatot picit. Figyeld a nyújtást a bal lábban. Belégzés, újra hajlít. Most tedd ki a bal lábat kívülre, eddig belül volt. Gyere gyíkpózba, jobb térdel, picit gyere hátrébb, ha kell. Csak tartsd, hajld a tenyerekből fel magad, hosszú anyag. Figyeld a lábakban a nyújtást, mellkast told előre. Ha jönnél egy picit benne tovább, tedd le az alkarokat is a talajra. Ilyenkor a könyökökből tolod fölfelé magad. Fejet tartsd, ne lógasd. Figyeld a csípő körül a nyújtást, jobb oldalon pedig a horkaszizomban. Gyere fel a tenyerekre. Bal lábbal lépj hátra. Két tenyer legyen picit előrébb, mint a két váll, lábujjak a talajon, csípőszélességben vannak a lábak, térdek. Belégzés, gyere hátra, medencével kilégzés, lett van így nézőkutya. Lóg a fej. Állat inkább összecsont felé húz, teljesen lazítsd, de hogy megkaphat kell, még mozgass picit előre-hátra. Hajlít a két tért, ülőcsontokkal törekedj az ég felé. Figyelj a légzésre, tartsd. Sarkakkal törekedj a talajra. Gyere belégzésre, a tenyerek fölé a vállakkal, két lábbal lépj hátra. Összkapózd. Vállakat húzd hátra, mellkast előre.
told magad a talajtól, fejtetővel törekedj előre. Figyelj, hogy ne essen le nagyon a medencéd, és ne is emeld magasra. Egy vonalban van a törzs, tart a farizom. Tedd le a térdeket kilégzéssel. Gyere hátra picit a medencével. Ülj le úgy, hogy a jobb láb elől lesz, a bal láb hátul, zévlés. Az évlésben a jobb lábszár és a szőnyeg eleje párhuzamos, valamint a bal comba jobb lábszárral párhuzamos. Fogd a bal kézzel a jobb lábat, jobb tenyeret tedd a talajra, de foghatod a térded is. Picit csak ülj így. Mozgasd a medencét előre-hátra. Picit átmozgatjuk a lábat a csípők körül. És csavarodj ki jobbra az előlévő láb felé. Így is maradhatsz, így is figyelheted a nyújtást a testben. Ha jönnél tovább, akkor egészen nyújtózz le a talajra. Tedd le a homlokod, és így lazíts. Foghatod egyik kézzel egyik könyököt, másikkal a másikat, vagy kinyújthatod a két kart előre. Csak lélegezz, figyeld a testedben a nyújtást. Lassan emeld a fejed, hogyha lefeküdtél, told fel magad a két tenyérre. Gyere a jobb láb felé előre, és cseréld meg a lábtartást. Bal láb lesz elől, a jobb hátul, párhuzamos a bal lábszár a szőnyeggel és a jobb combbal. Jobb kézzel fogd a bal lábat, akár a bal kézzel is foghatod, vagy letelted a talajra a bal tenyeret. Mozgass picit előre-hátra a csípőt. Figyeld a lábakban az érzeteket. Állítsd lassan meg. Csavarodj ki most a bal láb felé, tedd le a két tenyered a talajra. Figyeld a nyújtást, itt a jobb oldalakban, lábadban. Ha jönnél tovább, feküdj le picit a bal láb mellé. Nyújtozz a karokkal előre, vagy foghatod a könyöködet is a kezekkel. És csak lazíts, nincs más dolgod. Lassan gyere vissza belégzéssel a tenyerekre, told fel magad, gyere előre. Hozd a két talpat a talajra, a test elé, gyere guggolás, tedd le a két tenyered a talajra, sarkokat emeld, hogy lassan kezd el nyújtani a térdeket, és előrehajlásba érkezz meg. Két tenyer legyen a vállak alatt, lóg a fej, lazarja. Hajlítsd a térdeket, hogy a hasad a combokra simuljon. Talpak előső részén van a testsúly, és csak lazíts, lélegezz. Minden belégzéssel törekedj a fejtetővel a talaj felé, kilégzéssel engedd el a feszültséget a lábakból. Jó. Majd gyere lassan jó nagy tártozba a két lábbal, támaszkodj a tenyereken. Gyere a kézújhegyekre először, vállakat húzd hátra a medence felé. Ha kell, a térdeket hajlítsd, és tartsd. Csak tartsd. Fejet is tartsd, most nem lóg a fej. Figyeld a lábakban a nyújtást. Majd gyere tettcsípőre az egyik, majd a másik kezed, lassan billásd a sarkakra a testsúlyt, és gyere föl lassan állásba. Forgass kifelé a lábfejeket minimum 45 fokos szögben. Tettcsípőre a két kezed, és gyere, engedd le a medencét. Istennő póz. Csak tartsd, billásd a medencét inkább hátra.
Tedd a két combra a két kezed, majd kilégzéssel a jobb vállat közelítsd a bal testhez, told el magad a jobb lábtól, belégzés vissza közé, kilégzés, másik oldal. Így folytasd, mindig kilégzéssel csavarodj, engedd le a törzset, belégzés vissza. Figyeld a nyújtást a combokban, karokban. Még egyszer jobbra. Belégzés, gyere föl, nyújtsd a lábakat, gyere a lábakkal össze, egymás felé, picit hajlítsd a két térdet, csigolyára hajolj előre, domboruhattal, előrehajlás. Két tenyérrel lépj előrébb, lábakkal hátra, gyere a térdekre, vidd ki az egyik oldaladra, és gyere, zárd össze a talpakat, pillangó ülés. Fogd a lábakat a két kézzel, vállakat csavart hátra, és csak figyelj a légzésre. Figyeld a csípő körül az érzeteket, ha nagyon feszül a két csípő, tehetsz a két comb alá, ha van otthon jogatégla, akkor azt, vagy kicsit vastagabb, keményebb párnát, vagy könyveket. Ha nehéz tartani a hátad miatt magad, támaszkodj meg a két kézzel a hátad mögött, és így támaszd ki a két karodnak a gerincet. De ha megy, akkor a két lábadat fogd, így lélegezz. Nagyon ajánlom a Baddha Konasana-t, ezt a poszt nagyon ajánlom, hogy minden nap gyakorold. Nagyon jót tesz az alsó háromcsakrának, az emésztésnek, női, illetve a férfi szerveknek. És nagyon jó stresszoldó, enyhíti a stresszt, oldja a feszültséget, a blokkokat a testből. Jó, lassan zárd a két kézzel a két térdet. Először figyeld meg, hogy mennyire lazult a csípő. Majd zárd a két lábat, öleld magadhoz a lábakat. Figyelj a légzésre. Vállak lazát, lábakat lazítsd. Majd nyisd a szemed. Maradhatsz még tovább benne, ha jól esik, akár megállíthatod a videót. És ha készen állsz, akkor gyere tovább. Feküdj a hátadra, fogd a két térded, lassan csigolyáról, gyere le a hátadra. Öleld magadhoz mind a két lábat. Picit, ha jól esik, hintezz jobbra-balra. A hátadon masszírozd át a hátizmokat. Lassan állítsd meg, és csak a jobb lábat nyújtsd ki, a balt tartsd fönt. A balt fog mindkét kézzel, a bal térdet, és mozgasd egyik irányban a bal térdet. Körözd vele, közben figyeld a csípőt, állítsd meg, indítsd el a másik irányba a köröket. Jó, állítsd meg, vegyél két mély levegőt, közben figyeld a csípőt. Tedd a bal talpat először a talajra, húzd fel a jobb lábat, öleld át és nyújtsd ki a bal pipának a lábfej, körözd az egyik irányba a jobb térdeddel. Nyugodtan segítsd a kezeddel a körzéseket. Állítsd meg, indítsd el a másik irányba. Állítsd meg, lélegezz lassan, két mély ki- és belégzés. Nyújtsd ki a jobb lábat a bal mellé,
Picit engedd el melegedni a jobb lábat is. Húzd fel a talpakat teli talpra, és nyújtsd felfelé mind a két lábat. Kezed lehet a hasadon, lehet a talajon vagy a combokon. Pipálj a lábfejekkel, kilégzéssel spiccelj, belégzés pipa. És így folytasd, kilégzés spicc. Figyeld a lábakban az izmokat, ahogy hol a verdi nyújtózik, hol a szerkapocsom melletti izom. Figyelj a légzésre, majd lassan állítsd meg, még egyszer spiccelj, majd pipa, és nyújtsd ki a lábakat a talajon. Forgass fel a tenyereket, vagy tedd a hasadra, ahogy kényelmes. Sóhajts egyet. Engedd el a feszültséget a testből. Lazítsd el a lábakat kilégzéssel. Lazítsd a karokat. Lazítsd a hasat. A mellkast. Laza a hát. Kilégzéssel lazítsd a vállakat. És laza a nyak. Lesimul a homlok. Puhák a szemek. És laza az állkapocs. Érezd, hogy az egész test ellazult. Csak a légzésre figyelj, nincs más dolgod. Ha jön közben gondolatkép, engedd tovább, figyelj csak a légzésre. Figyeld, ahogy a levegő áramlik az orron keresztül, egyre lassabban. Majd mozgasd a kézujjakat, lábujjakat, fejet jobbra-balra, húzd fel a talpakat, teli talpra, és nyújtozz a két karral a fülek mellett, mintha most ébrednél. Nyújtozz egy jó nagyot, és majd fordulj át a jobb oldaladra. Figyeld ezt a megváltozott testhelyzetet. Bal kézzel támaszkodj a talajon, a mellkas előtt. És lassan told fel magad kényelmes ülésbe a két kéz segítségével. Keresztezd a lábakat. Két tenyeret zárd a mellkas előtt. Fejet engedd előre. Picit. És köszönj meg magadnak, hogy gyakoroltál ma is, és tettél magadért. Légy hálás magadnak. Majd nyisd a szemeket. Egészségedre. Örülök, hogy ma is együtt gyakoroltunk. Legyen csodaszép napod, vagy estéd. És örülök, hogyha írsz egy kis visszajelzést, hogy tetszett a mai gyakorlás, milyen hatással volt rád. Esetleg annak is örülök, hogyha megírod, hogy milyen videóknak, milyen gyakorlatoknak örülnél még a jövőben.